Illő becsülettel egy kis csendet kérem, hogy a szent házasságot elmondhassam egybe, méltassanak engem egy kis figyelembe. A szent házasságot Isten maga szerzé, Évát Ádám mellé, hogy legyen hűtársa bajban és örömben, mindezt Mózes könyve bőven elénk adja. De boldog is az, akinek van hű felesége, mert a hű feleség a ház gyöngye és éke. Vígöröm és áldás száll vele a házra, kivirágzik tőle boldogság fája. De a rideglegénynek unalmas az élet, nincs ki vele megosztva a kis eleséget. Nincs ki vigasztalja, meggyűlik a gondja, nincs ki kedvesének étescsokkal mondja. Ezért hát legények, kinek nincsen párja, tegyen szert mielőbb ébára lyukkára. Gondolkoztam már én is sokat felőle, csak az a gond, hogy a javasszony ritka, ezért sok nő száll ellenem sikra. De nem bánom, a szemek kiválják is, akkor is megmondom, hogy némely asszony rosszabb, mint az áspis, dühös, dörmög, pöröl, savanyú az arca, és egy idő után olyan a beszéde, mint a dörmögő medve hangja. Aki ilyet kap, azt megverte az Isten, rossz asszonynak a földön párja nincsen. Na de nem is mondom tovább, nehogy a derék legényünk meggondolja magát. És így szeretném felhívni, kedves Rózsika, a figyelmedet, hogy a házasság ideje alatt te Sanyival úgy bánjál, mint egy kutyával. Ez nem lesz nehéz. Egy nap 3-szor adjál neki enni, este pedig engedd szabadon. Köszönöm, figyelmet!